ez nem copyrightos legyen lehetőleg, jó? Hello! Na, sziasztok! Majd lesz multiplayer is, ne aggódj. Na, a Tycoon hagyja be, én majd publikba is fogunk menni, igen, majd lesz Tycoon is. Én kaptam meg a move-okat. Tette! No ne! De akár kis lépett is, akár kis nem. Menjünk a privátba hívásra. Ja. Na, ide most bejönnek a Zolt, hogy elkezdik. Ez bors videó felhő. Péter nincs videó fel. Kevin, azt nekem kis cukorkát. Nem érdekel. Most lép. Adjál nekem cukort. Ez az. Már ez az egy darab kell. Adja. Hát, hogy kiderült nekem egyben. Ja, és amúgy a Kevinnek nem ez az egy. De csak volt több is, mert neki meg volt az a haken. Csak szegény. Voltok, mivel hogy szegény túl okos. És... Na, mert különben ez megy hozzád. Elvegyezni, oké, hozom az avakent. Nem igaz, nem hozom az avakent. Ja, most írják meg szerintem komment. Szerintem gyerek is azt írják meg kommentbe, hogy kell-e még ilyen videó. Ez még mindig az első YouTube csatornád, csak elfelejtettem, hogy van YouTube csatornád. És hát, szerintem nem tudom, hogy ismerjük azt az YouTube csatornámat, de letöröltem róla minden videót, és az enyémről minden. Úgyhogy új kezdet, új élet, minden. Ha jobban fel vagyok frissülve, újra iskolasan. Talán születek az őszi szünet után egy. Szóval milyen rossz érzés, higgyétek el. Kevin, ugye remélem nem rontottad el a mikrofont, hogy minden az első videózás alkalmomból, higgyétek. A legjobb érzés. Amikor rá, és azért Bendikem elveszik fel, mert az OBS nagyon számunkra. Egyet akarsz? Oké, kezdődhet. Oh, igen. Emberleg, hiába jössz vele. Én tudom ezt használni, csak úgy szólok, Kevin. Mondom, hogy én tudom használni. Én ismerem a 4-es. Nem ez az első okot. Minecraft! Akarom mondani. Az egy kis gép mellé ment, Kevin, de ez már nem fog. Kevin, merre is vagy? Gyere ide! Köszi! Oj, te! Majd az lesz az egész. Nincs itt, nem is vagyok már beújtítva. Koska. Mindjárt hozom, ölj meg, Kevin! Sőt, ne is ölj, hozzám se ért. Kevin, ne nyújj bo... Minden. Most meghalt. Hozom vakboltát, mit fog? Nem baj, múlt szabad még meg. Múlt még meg volt. Amúgy akartok Bloxfruitot? Köszi, Kevin. Menjél másik dummyhoz.
Ja, most csak 10 perces tud lenni Kevin a videó, szóval jobb, hogyha megnézed hány perc. Jó, nehogy aztán az legyen nagy... Oh, my, én damim. Tessék. Mondjad, Kevin. Nem. Még jó, hogy nem questeket álltasz fel nekik, hogy mi a napi quest. Hallod. Napi quest. Na, ó, Kevin, enyém. Kíváncsi vagyok akkor, hogy beutazok. Én mindig nem fogok fel, igaz? Gyere, Enyém a dummy! Menjünk be publikra! Mindjárt meg fogok. Nekem 20 valami. Nekem 23. Csak már nem iratkoztak le. Jó. Vai sentar no dali. Itt lesz ezek, Kevin. Mi történt, Kevin? Na, hogy gyere egy vér! Egy kicsit eldobtalak itt. Az a legviccesebb, hogy amúgy az a neve. Ja. Egy robotba is. Vai sentar no dali. Neki még hamarabb bold meg az avaken. Kevin. Ne, inkább az én spammer karakteremben ne gyere, jó? Mert még nem értesz annyira hozzá, mint én. Főleg, hogy ma jöttünk haza, nem olyan rég, egy órája. Kevin. Hány perc még tartott a videó? Hány perc még tartott a videót?